A hulló és a róka. Írta La Fontaine. Rajzolta Kis Ilona. Mesélő Szurdoki Erika. Sajtot talált a hulló, fölvitte a fára. Róka koma a sajtot nagyon megkívánta. Magas a fa. Magasan ül a hulló rajta? Csőréből a zsákmányát azért is kicsalja. Hullóasszony! Szól neki. Örülök, hogy látom. Nincs kegyednél gyönyörűbb madár a világon. Csönd. A hulló nem felel, épp csak egyet illeg. Rá a róka. Tollánál termeténél nincs szebb. Fönn a hulló hallgat, és szorítja a sajtot. A róka vár, majd úgy tesz, mint aki elcammog. Lép egyet, és morog, hogy a hulló is hallja. De mit ér a szépség, ha rút hozzá a hangja? Rút a hangom! A hullót elfutja a méreg, s károgni kezd. Ez neked nem elég szép ének? Te még milyen? Nevet a róka, és a sajttal, mit a hulló kiejtett, vidáman elnyargal. A teknős és a nyúl. Hetvenkedve szaladgált a nyúl a mezőkön. Fülemet rá, futásban nincs, aki legyőzőn. Nos, ki jár ki velem? Szólt. Kezdődjék a torna. Nagy szerényen a teknős. Megpróbálom, mondta. Te! Kacagott föl a nyúl. Volna hozzá merszed, nem elég a hátadon házadat cipelned. Velem futna versenyt egy ilyen lomhajószág. Akkor is, szólt a teknős. Vállalom a próbát. Körülállja a pályát a közönség. Rajta! Kocogni kezd a teknős. Nevet a nyúl rajta. Párat ugrik, van már vagy fél pálya előnye. Buta teknős! Gondolja. Csúfot űz belőle. Megáll, nézi gúnyosan, hogy izzad a másik. Majd lehever, mintha ágy lenne csak a pázsit. Nyújtózkodik, huny szemmel fekszik hason, háton, s addig színlel alvást, míg elnyomja az álom. Az alatt a teknős csak lépked lankadatlan. Elcsoszog a szunnyadó nyúl mellett is lassan. S mire a nap az erdőfái mögé csúszik, holt fáradtan bár, de már a cél előtt kúszik. Hűsebb lesz a levegő, fölriad a nyúl rá. Rémültében fölugrik, nagyot rikkant, hurrá! S rohan. Késő, így jár a hetvenkedő néha, henceg, s még a teknős is előtte ér célba. Vége. Szerkesztette Tóth Erzsébet, mesélő Szurdoki Erika.